Na, sziasztok! Sziasztok! Na, mi a helyzet? Minden rendben van. Na. Nagyon szép az idő, gyönyörű a tenger, gyertek nyugodtan. Na, ha szeretnétek kicsi üzenetet mondani egyébként Jó, nagyon szépen köszönöm, de tényleg most sokan kérdeznek róla, hogy mi a helyzet itt Egyiptomban, biztonságos jönni, vagy nem? Teljesen biztonságos. Semmit nem tapasztalunk a szomszédos háborúból. Jó, és azt szeretnek kicsi üzenetet mondani a magyaroknak, akik most hallják minket, akkor mit szeretnéd nekik mondani? Hát, hogy nyugodtan jöjjenek, nem kell elkeseredni és visszamondani az utat. Tényleg minden szuper, gyönyörű az idő. Nem érezzünk a háborúból. Na hát, akkor nagyon szépen köszönöm a... Megyünk haza majd a télbe valamikor. Nyárból sajnos. Még maradnánk, hogy 2 hetet. Hát bármikor szeretettel várunk benneteket meg itt. Na, köszönöm. Na, köszönöm szépen. Na hát most is vannak barátok is. Sziasztok! Na, Laci! Szia, Laci, barátom! Tesó, itt vigyázom a lányodra itt. Jó? Vigyázom a lányodra, tényleg. Ha szeretnétek is ti is kis üzenetet mondani, akkor mit fogtok mondani tényleg a magyaroknak, akik most hallják minket, vagy akik fognak ezután hallani minket? Hát, hogy nyugodtan jöjjenek, mert minden rendben van. Hát itt van valami háború, vagy ilyesmit? Semmi negatívval nem találkoztunk. Jó, hála Istennek. Na. És mindenképpen a tripkövet Na, nagyon szépen köszönöm. Jó. Nagyon szépen köszönöm. Erezzétek jól magatokat. Laci, itt vigyázom a lányodra, jó? Tudni kell ezt. Na, mennyi százalék? 100%. Jó, hála Istennek, mert ígértem nektek, és puszilak benneteket is. Na, sziasztok, erezzétek jól magatokat. Na, tényleg itt nincsen semmi. Gyertek nyugodtan. Jó, és na, vannak is másik magyarok, ők is velünk tartoznak. Na, sziasztok! Élő videó. Jó, nagyon jó a sziget, nagyon jó. Tetszik? Nagyon jó. És a csózda tegnap tetszett? A csőzda tegnap tetszett, de ez egy más téma. Jó, tényleg. Jó, minden. Hogyan tetszik nektek a szervezésünk például eddig? Nagyon jól tetszik az, hogy sok mindent mondtok magáról, hogy hova megyünk, mit fogunk csinálni. Olyan helyre visztek el, ahova egyébként szerintem nem jutnánk el. Tehát olyan lehetőségek. Pontosan nagyon jó, jó a minden, kollégáid hogy is. nagyon jó. Jó a banda, úgy néz ki. Jó. Személyzet nagyon-nagyon jó fej, aranyos, Közvetlen. kommunikatív, közvetlen. És a kapitány? Milyen a kapitány, a mai kapitány? Nem apukádról beszélünk, hanem a mi kapitányunkról. Nagyon ügyes a kapitány. Jó. És egyébként most sokat hallanak minket egyébként. Remélem, hogy jól hallatszik, akkor inkább ezt így beszélünk, mert így tudnak jobban hallani minket. Na most sokan gondolkodnak rajta, ahol van háború itt Afrikában, igen. Sőt itt Egyiptomban. Na itt lehet valamit érezni? Vagy? Nincs, minden. Semmi. Teljes nyugodtság van. Én szerintem nincs se több rendőr kint, mint hogy máskor is kint lenne. Tehát normál állapotok vannak. Itt nem lehet érezni semmit. Tehát nyugalom van. Jó. Itt csak pihenni kell. Jó, rendben. Na hát akkor köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Nagyon szépen köszönöm. Köszönjük. És nagyon szívesen. Ismerezzétek jól Oké, magatokat. hello. Háló, sziasztok! Na, itt is vannak vendégeink, most is strandolnak. Péter, na szia Péter!